Kitör a káosz. Bomba! Szilveszter, a szirénát! A város két legjobb rendőrének össze kell fognia. Zöld, piros, zöld. Várj, a kutyák nem szívvakok? Hogy együtt harcoljanak. Mi lenne, ha rávarnánk a kutya fejét a férfi testére? Remek ötlet! Simon! A szupihekus barátokat szerez, üldözi a bűnt, és még zongorázik is az időseknek. A DreamWorks filmje. Elég ebből a szimatból! Ideje megállítani a szupihekust! Nem gátolhatja meg a gonosz tervemet! Vesszem mindenki, aki rendes! Hogy lehet ennyire gonosz egy macska? Elég könnyen! Simat, jól figyelj! Egyedül te állíthatod meg a kung fu tudásod, az epszántságod, meg ilyenek miatt! Láss is neki! Hagyd abba! Elég volt! Menj már innen! Tartóztasd le Pitit! Az se érdekel, hogy montás kell hozzá! Részben Ebb. Részben ember. Ödet be! Tetőtől talpig hős. Simat, csak egyetlen feladatod van. Tartsd a szemed a monitorokon. Ha valaki előkapja a kedvenc csipogódat és megnyomkodja, te tovább figyeled a monitort! És ha valaki pont behoz egy keleti szürke mókust, te tovább figyeled a monitort! Simat naplója. Kérlek, ne! Elég! Ne add arcomat! Miért gyalogatod mindig a a szám belsejét? 2025-ben a mozikban.